Sziasztok! Megérkezett a várva várt fejhallgatóm, hát az nem az, csak arra forgatom a kamerát, ami így néz ki. Kiélesítem, így. És felé mutatom. Igen, így néznek ki. Ez a jó kis fejhallgató. Menj ki, Léci! És hát ja, így néznek ki. És 4 méter hosszú a kábelje. Ez elég hosszú. Kristálytiszta víztiszta, kristálytiszta, tök mindegy. Nagyon jó a hangminősége. Ilyen az anyaga, belül szivacs, kívül ilyen, nem tudom mi. Felül bőr. Itt is bőr, amit látjátok. Ugye a kábel az elég hosszú, és amit nagyon szeretek. Na most, igen. Hát ezt nem lehet bedugni hangszóróba, mert ugye nem fér bele. Na de most. Hát a készítők azok gondoltak másra is. Be lehessen dugni. Ezt ugyanis a gépbe kell bedugni, azt pedig a... Nem, ezt nem. Szóval ezt pedig a hangszóróba, ami pont nem látszik, hangszóróba, és tehát akkor a levétele az igazából úgy zajlik, hogy mindjárt csak visszarakom. Az úgy zajlik, hogy ugye itt van. Kicsit megcsavarjátok, hogy azért lejjebb jöjjön, és felnyomjátok, és ezáltal szépen lejön. A visszarakás az pedig úgy zajlik, hogy ideig felcsúsztatjátok, és vagy nehogy eltörjétek, kattanásig visszarakjátok, semmi se esik le. És ja, hát nekem ezt tetszik az egészben, tehát ez a fejhallgató, és mellesleg megfizethető, ugyanis 3500 forint volt, akár hiszitek, akár nem, 3500 vagy 4000. Hát ez lett volna ez a videó, csak sajnos jöttek a vendégek, és a kábel helyett madzag. Igen, úgyhogy most sajnos mennem kell, de még lesznek ilyen videók. Következő részben jelentkezünk.